Már kora reggel kígyózó sorok a regisztrációs pultnál. A szabályok ismertetését követően mindenki megkapta a menetlevelet, amivel kezdetét vette a családok versenye. A csapatok több állomáson mérték össze tudásukat, ügyességüket és kreativitásukat. Itt van minden, amit tudtok használni. A lényeg, hogy tökéletesen ugyanazt megvalósítják. Na, akkor ez a tükelevizítés, mert nem vagyok egy képviselő. Idén sem unatkoztak azok, akik részt vettek a Városi Gyermeknap keretében megrendezett tekergőtér családi vetélkedőn. Külön pont járt azoknak a családoknak, akiknek a legjobban sikerült a csapaton belüli együttműködés. Minden játék során volt erre bőven lehetőség. A szervezők az idei évre is számos érdekességgel készültek a több mint 30 játékos csapatnak. A vetélkedővel párhuzamosan meg annyi program várta a gyerekeket. Ennek és a jó időnek is köszönhető, hogy gyorsan benépesült a Városi Sportcentrum. Népi játszóház, arcfestés, minikonyha, körhinta, gyermek kreszpálya és játékkavalkád minden mennyiségben. Így összegezhető az idei Salgó-tarjáni gyermeknap. Volt egy török Mehemet, sosem látott zenet. A színpadon szórakoztató programok, a sportcentrum pályáin pedig mini bajnokságok kerültek megrendezésre. Délutánra a családi vetélkedő eredményei is megszülettek. A nagy érdeklődésre való tekintettel 16 csapat részesült ajándékban. Harmadik lett az 5 fős Csipet csapat. Második helyen az 5 fős Pilinyi család végzett. A dobogó legfelsőbb fokára a 4 fős Fekete család léphetett. Kutyás bemutató, ügyességi játékok, sportfoglalkozás a Forgácsi focipályán. A város több peremkerületén is szerveződtek programok gyermeknap alkalmából. Forgácson elsősorban a nehezebb körülmények között élő családoknak szerettek volna ilyen formában is segíteni. Gyermeknapot rendeztünk, több civil szervezet összefogva, Salgó-Tarján megyei jogú városról összefogva, mert úgy érezzük, hogy ezen a területen is a gyerekeknek kell egy kis szórakozás, kell egy kis játék, mert ha valahol vannak hátrányos helyzetű gyerekek, akkor Somjón, Forgácson, Újaknál igencsak vannak. És neki próbálunk egy kis szórakozást biztosítani, egy kis játékot, egy kis kikapcsolódást. A szervezésbe helyi civilek és az általuk megvalósításra kerülő tanoda programok is kapcsolódtak. A mozgáskorlátozottak egymás segítők egyesülete Halmos Lászlóval együttműködve rendezte többek között ezt a gyereknapot. Ezen a gyereknapon az egyesület által működött tanoda diákjai is részt vesznek. Úgy gondoljuk, hogy ez a rendezvény fontos az ő életükben is, és a közösségi szellemüket is fejleszti.